Ha nem bírod lemúzni, az 50 kiló lesz. De az igazság, hogy lehet. Nem majd, más kis hangulat jelentett, úgy volt egészen. Szép napot kívánok! Szellusz! Budakeszi civil életében mindig újabb és újabb arcok és újabb nevek jelennek meg. Számomra legalábbis egész tavaly évig ismeretlen volt a Kohó Kulturális Egyesületnek a neve és ténykedésem, valószínűleg az én hibám. De én úgy gondolom, hogy a két fiatalember azért elég jól mutatja azt, hogy itt egyfajta bővülése van a civil életünknek. És ennek egyik legszebb példája az, hogy a mai napon, a Föld napján, április 22-én egy jelentős faültetés zajlik, amit megelőzött egy, ha jól tudom, egy $500 000 forintos pályázatnak a megnyerése. Erről meséljen Kácsor Attila, erről szeretném a Kácsor Attila és Lukács Misi mesélne nekünk néhány szót. Jó, akkor mondjuk kezdem én. Ez a pályázat, az Zöldövezet program elnevezésű pályázat a MOL és az Ökotárs Alapítvány által kiírt környezetvédelmi projekt volt, amire 2010-ben adtunk rá egy pályázati anyagot, és 2011 telére sikerült elnyernünk egy összeget, $500 000 forintot, amihez az önkormányzat 100 000 forint önrésszel hozzájárult. És tavaly tavasszal kezdődtek el a szervezési munkák, és hát az engedélyeztetések különböző hasonló folyamat miatt kicsit elcsúsztunk, tehát egy évvel később mostanra került át az átadó. És hát ez egy állomása egyelőre a jelenlegi pályázatnak. Ez az első ültetés tavasszal, ősszel is volt már egy itt, akkor a hátsó részt, a cseres tölgyest helyeztük el, illetve cserés tölgycsemetéket ültetünk az akác helyére. És azóta pedig több gazolás is volt tavasszal, most idén, és az átadó ünnepség, amikor az egésszel kész szeretnénk lenni, az május 27-én a gyereknapon lenne, itt a gyereknapi eseményekkel összekötve. És még azt elmondanám, hogy egyelőre ugye ültetés zajlik, de fontos, hogy padokat és asztalokat szeretnénk elhelyezni, és a tűzrakóhelyet biztonságosan kialakítani és áthelyezni a jelenlegi nem megfelelően kialakított helyéről, a mamutfenyőktől távolabb, és ez az a másik fő eleme a pályázatnak az ültetésen kívül. Hallottam jól is, hogy esetleg ez a híd, ez ugyancsak kiváltodna egy másik híddal, amit így van, ez is benne van a tervben. A költségek terén még gondjaink vannak, ugyanis még hiányzik összeg ahhoz, hogy a híd is beleférne a költségvetésbe, és ezért még így gondolkodunk azon, hogy támogatók bevonásával, kedvezményes anyagköltséggel, tehát hogy valahogy megoldjuk ezt a híd elhelyezést. Egyelőre ez még folyamatban van. Ez lényegesen szélesebb lenne, és gondolom sokkal szebb, gusztusosabb lenne ennek, gondolom, a kialakítása. Hát ez főleg a hidat ide szeretnénk elhelyezni, ahol még egyáltalán nincsen átjáró, tehát ide a mamutfenyő tábla mellé, a bejárat elejére. Tehát ott még egyelőre semmilyen átkelő nincsen, és ezért lenne fontos. Ja, nem ezt a másik hidat váltanák ki, amit van, ez a kis átkelő? Nem, az utána a következő árkon jönne át a híd, mert hogyha a Nádastóból víz lesz, és ebbe az árokba itt végig, akkor ott csak úgy lehet átkelni, hogyha így dagonyázik egy kicsit az ember, ezért fontos, hogy itt is legyen egy híd ezen az árkon. Misi, mit tudsz még mindezekhez hozzátenni? Hát szerintem nagyon fontos eleme ennek a parknak, vagy ennek a park körüli munkáknak, hogy ez egy komoly összefogással jött létre. Tehát nem csak arról van szó, hogy a Kohó Kulturális Egyesület létrehozta ezt a parkot, hanem egy szoros együttműködés, vagy egy összefogás eredménye ez a mai munka. Például a Naturparkért, Parkért, egy Budakeszi Parkért Egyesülettel közösen alkottuk meg a tervet is. A Dendrológiai Alapítvány is közreműködött aktívan a park kialakításában. És az egész park tulajdonképpen egy hosszabb távú elképzelésnek az egyik eleme, tehát kompatibilis és illeszkedik a Dendrológiai Alapítványnak a későbbi terveivel, amiben szeretnék egy dendrológiai parkot kialakítani, illeszkedik azokhoz az elképzelésekhez, amelyek a Nádastónak a rekultivációját célozták meg, valamint illeszkedik egyszer egy ilyen budakeszi gondolkodásmódba,
vagy kezdeményezésbe, ami a civil aktivitást és pezsgést tűzte ki célul. Ez föld. Akkor is. Hát az a jó napokig megvolt, semmi. Megnézzük a másikat? Olyanban a gazdák.